Korábbi részekben megismerkedtünk egy kukarobottal és sikerrel üzembe helyeztük. Ebben az epizódban a biztonsági interfészt fogjuk megvizsgálni. Az X11 interfész a robot működéséhez nélkülözhetetlen biztonságos jeleket tartalmazza. Erre a csatlakozóra a vészleállító berendezéseket kell csatlakoztatni. Ipari körülmények között jellemzően egy cellában több vészleállító nyomógomb, kapcsoló, zár található. Ezeket a berendezéseket egy biztonsági relé vagy PLC kezeli. Ilyenkor a robot interfészére ennek a PLC-nek a kimenő jeleit kell bekötni. Az interfész nélkül a robot bizonyos korlátozásokkal kipróbálható, erre láttunk példát az előző videóban. Az imént elhangzott biztonságos jelkifejezés némi magyarázatra szorul. Biztonságos jelnek olyan jelet tekinthetünk, aminek az állapota mindig egyértelmű és megbízható. A fizikai rétegben egy logikai biztonságos jel két fizikai jel együttesét jelenti. Jellemzően A és B csatornának nevezzük ezeket. Az A és B csatorna fizikai jelét mindig egyszerre kell ki- és bekapcsolni. A két jel egymással nem felcserélhető és nem közösíthető. Ha ettől eltérünk, akkor a biztonságos vezérlés hibát jelez és letiltja a kockázatos funkció működését. A mi esetünkben ez azt jelenti, hogy nem engedi mozogni a manipulátort. Ez a két fizikai jel redundanciát is biztosít. Amennyiben az egyik megszakad, akkor a logikai jel állapotát is megszakítottnak kell tekinteni. Az elmondottakból egyértelműen következik, hogy ilyen jelek átviteléhez két áramkörös kapcsolók szükségesek. Az ábrán egy példa látható biztonságos jelre. A gyakorlatban egyenfeszültség helyett inkább impulzus sorozatot használnak, ezzel is növelve a hibák felderítési esélyét. A biztonságos jelek általában low-aktív jelek. Ez azt jelenti, hogy aktív állapotnak azt tekintjük, amikor a bemeneten az impulzus sorozat megszakad. A kapcsolási rajzon két eszköz közötti biztonságos jelet láthatunk. Megfigyelhető az A és B fizikai jel, illetve az is, hogy mindkét jelet külön-külön is sorba kapcsolt kontaktusok szakítják meg. A megoldás előnye, hogy galvanikusan leválasztott. A jelet kapcsoló oldalon csak feszültségmentes kontaktusok szükségesek, szintillesztés nem. Az elméleti bevezető után lássuk, milyen biztonságos jeleket használ a KRC4 Small Size 2 vezérlés. Az interfész kétirányú, először vizsgáljuk meg a bemenő jeleket. Ezekre a bemeneti pontokra tilos feszültséget kapcsolni. Csak a vezérlés által rendelkezésükre bocsátott tesztjelet szabad visszavezetni a megfelelő pontokra. A tesztjel elmenő és visszatérő ágában összesen legfeljebb 100 méter hosszú vezetéket használhatunk. A legfontosabb jel mindközül a vészleállító jel. Ez egy low-aktív jel, azaz bontó érintkezőket kell használnunk a bekötéséhez. Az áramkör megszakításakor a manipulátor mérlegelés nélkül a lehető legrövidebb úton a lehető legnagyobb fékezési sebességgel megáll. A hajtások lekapcsolnak, a fékek pedig rögzítik a manipulátort. Ennek a megállásnak a következménye a pálya elhagyása, ami után a mozgási programok nem folytathatók. Szükséges a vészleállító feloldása után egy nyugtázás és egy sakkmenet. A külső stop 2 jel is egy low-aktív, megállításra szolgáló jel. Az előnye a vészleállítóhoz képest az, hogy a robot ezzel a pályán marad. Ezután a mozgási program folytatható marad. A jel visszatérését nem kell nyugtázni, és sakkmenetre sincs szükség. Ez a fajta megállás kevésbé drasztikus és hirtelen, mint a vészleállító jel által kiváltott. Ilyenkor a manipulátort a hajtások a megfelelő pozícióban tartják, nem kapcsolnak le. A robot mozgatásához a SmartPad fehér engedélyező kapcsolóit nyomva kell tartanunk T1 és T2 üzemmódban. Mit tehetünk akkor, ha nem egyedül tartózkodunk a veszélyzónában, és szükséges lenne egy másik munkatárs jóváhagyása is a mozgáshoz? Erre szolgálnak a külső engedélyező jelek, szám szerint 2. Ez a két jel és a SmartPad kapcsolói virtuálisan soros kapcsolásban helyezkednek el. A manipulátor csak akkor mozoghat, ha mindhárom jel aktív. Vannak alkalmazások, amikor ezt a két külső jelet nem kívánjuk használni. Ilyenkor ezek az X11 csatlakozóján rövidre zárhatók. A robot a működésének jelentős részét automata vagy külső automata módban tölti el. Ekkor az engedélyező kapcsolók értelmetlenek, hiszen nem várhatjuk el, hogy valaki végig ott álljon a robotot felügyelve. Ezekben a módokban a kezelővédelem jel van a segítségünkre. Ha ez a jel megszakad, a robot megáll, vagy a pillanatnyi állapotától függően nem is mozdul meg. Erre a jelre kell a veszélyzónát lezáró kapuk visszajelzőit bekötni. Ezzel tud meggyőződni a vezérlés arról, hogy senki sincs kockázatos helyen.
Ennek a jelnek a visszatérését feltétlenül nyugtáznunk kell. Ha nem tennénk, előfordulhatna az az eset, hogy a cella ajtó véletlenül becsukódik, amíg odabent tartózkodik valaki, és a robot sérülést okoz neki. A biztonságos üzemleállás jel szintén low aktív. Ez jelzi a robot felé, hogy a gyártósor mozdulatlanságot vár a manipulátortól. Az aktív biztonságos üzemleállási jel melletti mozgás a vészleállítóval azonos hatást fejt ki. A bemenetek után vegyük szemügyre a kimeneteket. Előbbiekkel ellentétben utóbbiak bekötése nem szükséges a robot használatához, csupán tájékoztató jellegű információkkal szolgálnak a fölé rendelt vezérlés számára. A robotvezérlés a kimeneteken feszültséget nem szolgáltat. Az elméleti bevezetőben említett dupla kontaktusokkal van felszerelve, azaz tesztjelet a külső berendezés kell biztosítson. Ez a tesztjel az X11 esetén legfeljebb 30 volt feszültségű és 750 mAh áramerősségű lehet. A SmartPad-be beszerelt vészleállító kapcsoló a manipulátor megállítása mellett használható a komplett gyártócella megfékezésére is. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy a robot egy biztonságos kimenet segítségével a kapcsoló állapotát a felügyeleti rendszer tudomására hozza. Ez a kimenet csak a SmartPad gombjának állapotát adja vissza. A külső vészleállító jellel kiváltott megállást nem jelzi vissza. A kezelővédelmi eszközök állapotáról és a nyugtázás megtörténtéről a vezérlés tájékoztatást ad egy biztonságos jellel. Ha nem kívánjuk felhasználni, nyugodtan hagyjuk figyelmen kívül. A peri engedélyezve jel segítségével tudja a robot jelezni, hogy a rászerelt periféria bekapcsolható. Ezek a kontaktusok csak akkor zártak, ha a hajtások üzemkészek, a kezelővédelem vagy az engedélyező kapcsolók zárt állapotban vannak. Ezek voltak röviden a KUKA X11-es interfészének biztonságos jelei. Ha tetszett, tarts velünk a következő epizódokban is.